Üdvözlök mindenkit, én Tamás Zsolt vagyok. Extrém kánikula, csúcsra járatott klímák és egyre gyakrabban túlterhelt hazai villamos hálózat. Az elmúlt időszakban a paksi leállásokkal, karbantartásokkal és az importfüggőséggel kapcsolatos hírek keresztüzében többen érezzük már a bőrünkön, hogy az üzembiztos áramellátás már nem magától értetődő alapértelmezés, legyen szó a hűtőben lévő ételekről, vagy éppen az otthoni munkáról, esetleg a családi ház alapvető rendszereiről. Egy váratlan kimaradás komoly fejfájást tud okozni. Ilyen helyzetekben jön képbe az olyan komoly tartalék, mint a Pecron F3000 LFP, nem egy kis zsebtöltőről van szó, 3072 Wh kapacitás, 3600 wattos tiszta színuszos inverter és brutális 4500 wattos csúcsteljesítmény. Egyetlen doboz, ami képes órákig, napokig életben tartani a háztartás legfontosabb gépeit, vagy akár a teljes off-grid kempingezést. Ma megnézzük, hogy mit lehet tudni róla, mit bír a valóságban, és hogy valóban ez-e a legjobb árértékarányú 3 kWh-s vésztartalék a piacon. Írd meg kommentben, hogy te mire használnád, nyomj egy lájkot, és vágjunk is bele! Kezdjük a fizikai paraméterekkel. A ház mérete 489x295x282 mm, a súlya pedig kereken 28,7 kg. Ez ebben a 3 kWh-s kategóriában teljesen reális, egy felnőtt ember a két robusztus oldalsó fogantyúval még elbírja, és be tudja emelni a csomagtartóba, de hogyha gyakran kell mozgatni, érdemes hozzá beszerezni valamilyen gyári gurulós kocsit. A burkolat masszív ipari műanyag, a szellőzők jól védettek, az előlapon pedig egy jól olvasható LCD kijelzőt kapunk, ami mutatja az aktuális be- és kimeneti teljesítményt wattban, a töltöttséget százalékosan, valamint a hátralevő üzemidőt is. Igazából ez jól látható, és a fényereje is megfelelő. Összesen 11 kimeneti csatlakozót kapunk, 4 darab 230 voltos tiszta színuszos hálózati ajzatot, vagyis AC, ezek együttesen 3600 watt folyamatos terelést bírnak el, ami gyakorlatilag bármilyen otthoni gépet meghajt. Az USB szekciót is vegyük szemügyre. Van egy darab 100 wattos USB-C PD port laptopnak, vagy éppen tableteknek, egy darab 18 wattos USB-C és 2 darab 18 wattos USB-A gyors töltő. Ide tartozik egy standard 12 volt per 10 amper szivargyújtóajzat, valamint 2 darab 12 volt per 5 amperes DC5525 port. És akkor a bővítő csatlakozóról még nem esett szó, ez egy XT120-as, hogyha esetleg a 3 kWh nem lenne elég, akkor 2 darab EP3000-es külső akkumulátort is ráköthetünk, amivel a kapacitás egészen 9,2 kWh-ig, vagyis 9216 Wh-ig skálázható. A T3000 lelkét képezik a LiFePO4, vagyis lítium vasfoszfát cellák 51,2 voltos, vagyis 60 Ah konfigurációban. Ez ma talán a legbiztonságosabbnak és legtartósabbnak vélt akkukémia. A gyártó is maga biztos, több mint 3500 töltési ciklus garantál 80%-os maradványkapacitásig, hogy könnyebb legyen elképzelni, ha minden egyes nap 0-ról 100-ra töltenéd és merítenéd, akkor is közel 10 évig hibátlanul működne, normál használat mellett pedig gyakorlatilag egy életre szóló beruházásnak minősül. De mit is jelent a való életben a 3072 Wh kapacitás és a 3600 wattos teljesítmény? Számoljunk átlagos 85-90%-os inverteres hatásfokkal. A okostelefonok esetén több mint 170-180 alkalommal töltődőek fel ezek az eszközök, profi laptopoknál 25-35 teljes töltéssel számolhatunk, kombinált háztartási hűtőgépeknél, például 150 vagy 200 wattos kompresszorral, átlag 50-80 watt fogyasztással akár 35-45 óra folyamatos üzemet tesz lehetővé, vagyis egy 2-3 napos áramszünetet simán átvészel. A kapszulás 1500-2000 wattos kávéfőző vagy vízforraló esetén nagyjából 1,2-1,5 óra folyamatos fűtés lehetséges, ez több tucat kávé vagy éppen tea lefőzését takarja. Hordozható klíma vagy hűtőpanel pedig 2,5-3 órán át üzemeltethető megszakítás nélkül, például mondjuk egy virágüzletben. Fontos még kiemelni, hogy a 4500 wattos csúcsterhelhetőség óriási előnye, hogy a magas indítóáramú induktív motorok, mint a kompresszorok vagy éppen a szivattyú, ezek sem fogják lekapcsolni a védelmi rendszert.
A gyakorlatban is kifejezetten stabil konstrukcióról beszélünk. Rákötöttem a klasszikus konyhai nagy teljesítményű gépeket, a pirítós sütőt, a vízforralót, a kávéfőzőt és az airfryert is, ráadásul double stack-es airfryerről van szó. Tisztán látszik, hogy még akár 2 ilyen háztartási eszközt is képes volt működtetni egyszerre. Lényegében mindegyik gond nélkül, zokszó nélkül indult és ment, a tiszta színuszos inverter stabilan tartotta a feszültséget, még akkor is, amikor több fűtőszálas gép párhuzamosan kért komoly áramot. Tényleg kipróbáltam, működtettem, pizzát sütöttem, és egyáltalán nem volt gond közben. Szóval, hogyha baj van, akkor is kész lesz a reggeli, vagy éppen az ebéd. Ezután pedig kivittem a szabadba, és jöttek az ipari terhelések, ráküldtem egy combosabb fúrógépet, és nem csak elindítottam, hanem próbáltam vele fúrni is, és nagy sarokcsiszolót, azaz flexet is. A magas indítóáramú motorok sem fogtak ki rajta, a 4500 wattos csúcs terhelhetőségnek köszönhetően a flex felpörgésekor sem kapcsolt le a védelem, és a fúró sem bizonytalanodott el. Gyakorlatilag a reggeli kávétól a komplett építkezési feladatokig mindent stabilan kiszolgál. Sőt, a 8 és 20 millisekundum közötti UPS átkapcsolási időnek köszönhetően megbízható szünetmentes tápként védi a számítógépeket, a szervereket vagy éppen a hűtőt egy váratlan áramszünet esetén. Érdemes megjegyezni, hogy az akkumulátor kímélése vagy a csendesebb üzem érdekében a töltési sebesség közvetlenül vagy a Pecron applikációból is visszavehető egy alacsonyabb szintre, a napelemes rendszereknél pedig a 25 voltos alsó feszültséghatár miatt a kisebb modulokat sorba kell kötni a megfelelő indításhoz. A telefonos app egyébként Wi-Fi-n és Bluetooth-on keresztül is stabilan teszi a dolgát, valós időben követhető rajta a fogyasztás, állíthatók a portok és a szoftverfrissítések is ezen keresztül érkeznek. Egy ekkora telepnél persze kulcskérdés a feltöltési idő, de a Pecron ezen a téren sem hagy cserben. Hálózatról akár 2200 wattos bemeneti teljesítményre is képes, amiből kevesebb, mint 2 óra alatt teljesen feltöltődő 0-ról 100%-ra. Ha pedig teljesen függetlenednél a hálózattól, a beépített MPPT vezérlőn keresztül akár 1600 wattnyi napelemet is ráköthetsz, és 25 és 120 volt közötti feszültségtartományban működik, így ideális napsütésben napelemekről is megvan a teljes töltés alig 2-2,5 óra alatt. Természetesen útközben szivargyújtóról vagy a gyártó külön 500 wattos intelligens autós töltőjével is táplálható, de ez azért hosszabb időt vesz igénybe. Összességképpen elmondható, hogy a Pecron F3000 LFP nem a felesleges csicsákról szól, hanem a nyers teljesítményről és a kapacitásról. Az ára 396 000 forint a TheBatteryShop.eu magyar oldalról rendelve, méghozzá 5 év garanciával. De van kupon is, a Tamzsó 8 kuponkódot beírva 2026. szeptember 30-ig 8% kedvezményt kaptak a végösszegből. Ez a kupon egyébként más Pecron termékeknél is felhasználható, de mindent megtaláltok a leírásban. Fizetni utánvéttől kezdve PayPal-on át Stripe-ig sok mindennel tudtok, a kiszállítás pedig kérhető házhoz vagy automatába is. Ebben az árkategóriában kevés olyan neves gyártó van, aki 3072 wattóra kapacitás mellé 3600 wattos tiszta színuszos invertert, 1600 wattos napelemes fogadást és bővíthetőséget ad ilyen kedvező wattóra áron. A konkurensek, legyen az Anker, Solix F3800, a Bluetti AC300-as széria, az EcoFlow Delta Pro, vagy éppen a jQuery HomePower 3000 sokkal magasabb áron kínálnak hasonló képességeket. A Pecron erőműve tehát kiváló választása, otthon biztonsági tartalékot keresel áramszünetekre, ha lakóautóba vagy hajóra építenél off-grid rendszert, vagy ha éppen terepen dolgozol, és komolyabb áramigényű szerszámgépekre van szükség. Te egyébként mire használnál egy ekkora kapacitású telepet? Mindenképpen írd meg kommentben, és ha tetszett a bemutató, akkor nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornára a további tesztekért. Szép napot mindenkinek! Sziasztok!